Az újpesti Tarzan Park 13. játékszigete a Homokbánya, a vízzel és homokkal való munkálkodás játékszigete. A játékszigeten a gyerekek vízzel és homokkal való dagonyázással fejleszthetik gondolkodásukat, kreativitásukat, finom mozgásukat. Megfigyelhetik a víz útját, zsilipekkel zárhatják és engedhetik tovább, mely tevékenység jól fejleszti a koncentrációképességet, a megfigyelő képességet, a gondolkodást és a kreativitást. A csillébe rakott és útnak indított homok az együttjátszást, a csoportos tevékenységet, a kapcsolatok kialakítását segíti. A homok kibányászása és feljuttatása mind a kreatív ötletek tárházát jelenti, és a különböző megoldási lehetőségekkel való kísérletezés elősegíti a gondolkodás fejlesztését. A csap kinyitása után megfigyelhetik a víz hullámos, illetve egyenes útját, esetenként pedig kezükkel is segíthetik a folyás irányát, amely tevékenység jó hatással van a figyelem, a koncentráció, a finom mozgás fejlesztésére, valamint támogatja a majdani írástanulásnál a vonalvezetés helyes kialakítását.